Ez teljesen véletlen, igazából üzletileg kezdtem el ezzel a dologgal foglalkozni. Körülbelül 10 évvel ezelőtt kitaláltam, hogy Kelet-Ázsia milyen érdekes dolog, pontosabban ezt mindenki tudja, hogy Kelet-Ázsia milyen érdekes dolog, és elkezdtem utána járni, hogy vajon melyik ország lehetne a legérdekesebb Kelet-Ázsiában. Kína borzasztó nagy, tehát kezelhetetlen, és próbáltam egy olyan méretet találni, ami talán az, és így jutottam el Vietnámig, tehát ez volt az eredeti oka, és aztán elkezdtem azon gondolkozni, hogy mit lehetne ott csinálni, és igazság szerint eredetileg üzletileg mentem oda, és nem kutatás miatt. Úgyhogy 2012-ben voltam először üzletileg, majd aztán folytattam kutatásilag, úgyhogy ott maradtam, akkor 9 hónapot költöttem 2012-ben, és azóta állandóan visszajárok különböző kutatási és egyetemi témákban. A kutatási témám tulajdonképpen az, mint ami az üzleti kezdeményezésből fakadt, amikor oda mentem 2012-ben, és rájöttem, hogy az én legfontosabb kutatási témám, ami a közraktározási finanszírozás, maga a közraktározásra alapozott Lombard finanszírozás, egyáltalán nincsen Vietnámban, pedig ez egy fantasztikus megoldás egy olyan helyen, mint Vietnám például, ahol ugye a világ első-második legnagyobb rizs és kávé exportőréről beszélünk, tehát óriási volumenű agrártermékkel rendelkeznek, nincs jelentőség annak, hogy agrár, az elég, hogy nagy volumenű, nagy értékű termékekkel rendelkeznek, és ez a bizonyos finanszírozási forma teljesen ismeretlen. És Magyarországon ennek a 90-es években óriási reneszánszai sikere volt, és én ebben részt vettem annak idején, és elkezdtem azt kutatni, hogy hogyan lehetne ezt Vietnámba bevezetni. És most jelenleg ez a helyzet, hogy ez a tanulmány is erről szól egyébként, több más cikkem is erről szólt már, illetve számtalan olyan céggel találkoztam, ott cégekkel, bankokkal, raktárakkal, logisztikusokkal, akiknek ez a téma érdekes lehet. Megkaptam mindent, ami kellett, nagyon rendesek. Én ismerem ezt az egyetemet évek óta, de nem ők az egyetlenek. 5 egyetemmel vagyok kapcsolatban, 6-tal, mert egyel Hanoiba és a többi 5-tel meg Saigonba. Abszolút pozitív a történet, és nagyon jó hozzáállása van minden egyetemnek, köztük a Saigon University-nek is egyébként, de a többi 5-öt is meglátogattam, tehát Hanoiba is voltam közben, meg Saigonban is meglátogattam a többieket, illetve rengeteget mozogtam máshol, hiszen ennek a munkának a lényege nem arról szól, hogy beülök egy egyetemi könyvtárba és gyűjtöm az adatokat és a végén kielemzem. Természetesen ilyen része is van a dolognak, adatgyűjtés és a többi része, de elsősorban azokat az érintett feleket kellett ehhez megkeresni. Nagy logisztikai társaságok, nagy bankok, nagy árutulajdonos cégek, tehát nagyon sokat mentem az országba, tehát ezek mind kellettek ahhoz, hogy össze lehessen rakni ezt a tanulmányt. Nekem nem volt interkulturális problémám, nem igazán volt, inkább így mondanám. Természetesen van a Kelet-Ázsiában interkulturális probléma, vagy összehangolatlanság, hogy így fogalmazzak. Nyilván, ha valaki először megy erre a területre, arra fel kell előre készülni. Tehát ha valaki oda megy ilyen kutatási, akár csak egy ilyen kutatási egy hónapra, főleg a hosszabb időre, olvasson utána, készüljön fel, találkozzon olyanokkal, akik már voltak, beszélgessen, informálódjon. Egészen másképp gondolkoznak mindig, sokkal udvariasabbak, sokkal finomabban gondolkoznak, nagyon kedvesek és nagyon barátságosak, de valóságban azért zártság van a háttérben, és ugye az egyik legérdekesebb ilyen történet az, hogy sosem mondanak nemet. Tehát egy nem válasz is igen, és erre az európainak kell rájönni, hogy az miért is nem és miért nem igen. Szóval azért erre fel kell egy kicsit készülni, úgyhogy így néz ki. Akit érdekel Kelet-Ázsia, ez egy lehetőség. Az ABIK nagyjából fedezi a költségeket, természetesen 100%-ban nem fedezi, tehát valamennyire azért bele kell nyúlni a pénztárcába is, de nagyjából fedezi a költségeket, és ez egy jó lehetőség. Ugyanakkor az, hogy egy kutatás meg kell csinálni azt, hogy működjön, ez egy motiváció. Tehát aki csak turistáskodni akar menni, az nem menjen az ABIK-kal. Aki azt gondolja, hogy valamit szeretne és letenni az asztalra, ez viszont egy nagyon jó lehetőség, és nagyon sok országban, Kelet-Ázsiában, ahova érdemes elmenni egyébként, akár Kambodzsába, akár Laoszba, de akárhova a kelet-ázsiai régióba érdemes venni, szerintem. Úgyhogy én csak javasolni tudom.